Jó, akkor szeretettel és tisztelettel köszöntöm a megjelenteket. A pénzügyi bizottság részéről ketten vagyunk jelen, dr. Juhász Tibor tag, és én jó magam, Ulbert Mónika. Macekáné Minyi Judit betegsége miatt nem tud részt venni az ülésen. Ezért indítványozom, hogy akkor a mai bizottsági ülést levezetésével bízzunk meg engem, és jegyzőkönyvvezetőnek pedig kérjük, vagy a jegyzőkönyv hitelesítőnek pedig kérjük föl dr. Juhász Tibort, jegyzőkönyv vezetőnek pedig Pintér Mónikát. Csak meg kell szavaztatni most. Jó, megszavazzuk ezt? Jó, akkor megszavaztuk ketten. És akkor megnyitom a nyílt ülést, és már is egy napirendi pont módosítást szeretnék javasolni. Mégpedig a tekintetben, hogy javaslom, hogy a bizottság a 3-as, 4-es, 5-ös napirendi pontot a mai napon ne tárgyalja. Majd csak egy későbbi időpontban, aki egyetért ezzel a napirendi pont módosítással, az kérem készfeltartásra jelezze. 2 igen szavazattal megszavaztuk a napirend módosítást. Akkor mennénk a napirendi pontokon végig. Az első napirendi pont 2025 évi zárszámadásnak az elfogadása. Újszent Iván község önkormányzata 2025 évi költségvetése végrehajtásának értékelése kapcsán kaptunk egy írásos anyagot, megkapta mindenki, te is, Tibor, ugye? Átnéztük, igazából ez egy szakmai beszámoló, amit a pénzügyesek tettek össze. Felkérném dr. Hajnal István jegyző urat, hogy nagy vonalakban ismertesse az anyagot nekünk. Tisztelt Bizottság! A képviselőtestületnek minden év május 31-éig napirendjére kell tűzni, és etekben rendeletet kell alkotnia az előző évi zárszámadásról, pénzügyi és gazdasági teljesítményéről. Ezt az anyagot mérlegkimutatásban, táblázatokban is megkapták, valamint szeretném jelezni, hogy ehhez tartozik kapcsolódóan a belső ellenőri jelentést, valamint ehhez készül egy úgynevezett vagyonkimutatás, amely a képviselőtestület mellőzhetetlen kötelezettsége ezt elfogadni, megtárgyalni és elfogadni. A lényeg a történetben, hogy ez már a múlt, a költségvetési teljesítések szerepelnek benne, valamint a leglényegesebb az, hogy egy maradvány elszámolás, amelynek jelentős része ugye feladattal terhelt, tehát ezt a testületi, illetve az önkormányzati gazdálkodásban a megadott célokra kell felhasználni. Azt is szeretném jelezni, hogy ez a rendelettervezet mellékletekkel készült el, amelyeket ugye föltöltünk természetszerűleg, és ami nagyon, hogy egy szöveges beszámoló tartalmazza a gazdálkodás leglényegesebb jellemzőit és összetevőit. A 2025-ös év igazi belső ellenőri jelentése majd egy későbbi napi rendi pont, az majd egy következő ellenőrzési fázisnak lesz a tárgya. Ennyit szerettem volna kiemelni egyébként, a bizottság az anyag ismeretében állásfoglalását ki tudja alakítani. Köszönjük szépen jegyző úrnak az ismertetést, átnéztük az anyagot. Én magam részéről úgy látom, hogy szépen össze van szedve, és én javaslom, hogy fogadjuk el azt, hogy a képviselőtestületnek javasoljuk azt, hogy fogadja el ezt a zárszámadást. Nem tudom, egyetértesz ezzel? Tibor, van-e valami hozzászólásod? Nem, nincs. Jó, aki egyetért azzal, hogy a bizottság javasolja a képviselőtestület számára a zárszámadás elfogadását, az készfeltartással jelezze. 2 igennel akkor javasoljuk a képviselőtestület számára ennek az elfogadását. Másik napi rendi pont. Jó, a belső beszéltünk a belső igen, ellenőr. a belső ellenőr, hogy említette jegyző úr, ez pedig a 2005. évre vonatkozó belső ellenőri összefoglaló jelentésnek az elfogadása, amit szintén megkaptunk már előzetesen, kiküldte jegyző úr számunkra, ezt is áttanulmányoztuk, ennek alapján megállapítások vannak és javaslattételek vannak benne, hogy szabályszerűség volt ellenőrizve, a pénzügyi ellenőrzés, a költségvetési beszámoló ellenőrzése, illetve
egyéb adminisztratív pontosításokat javasolt a Sziveri Gajdán Leila belső ellenőrzési vezető. Ezt az anyagot is ismerjük. Nekem ehhez volna egy javaslatom, nem tudom, hogy majd Tibor egyetértesz-e. Itt nagyon sok, nem olyan nagyon sok minden, egy pár dologba össze van szedve, hogy mit javasol a belső ellenőr elvégezni, és javasoljuk, hogy a jegyző úr egy intézkedési tervet állítson össze a belső ellenőri jelentés alapján, hogy hogyan hajtsuk végre ezeket a belső ellenőrzési javaslatokat, hogy kérjük szépen jegyző urat, hogy egy intézkedési tervet állítson össze, és majd ezt is véleményezzük, és be tudjuk nyújtani a képviselőtestület elé. Egyetértesz ezzel a javaslatommal, Tibor, hogy jegyző urat van-e valami hozzászólásod észrevétel? Nem, ez is egy összeszedett anyag volt részedről is, jó. Akkor aki egyetért azzal, hogy javasoljuk a képviselőtestületnek a belső ellenőr összefoglaló jelentés elfogadását, az készfeltartása jelezze. 2 igen szavazattal megszavaztuk. A 3-as, 4-es, 5-ös napirendi pontot ugye akkor most levettük a napirendről, ezért a 6-os napirendről, nem tudom, hogy jegyző úr figyeljé te is, hogy jól nézem-e, hogy a 6-os napirendi pont az Újszent Iváni Tölgyföldő és Bölcsőde feladatátádási megállapításának módosítása, ugye? Igen, és akkor ahogy én így elolvastam az anyagból, itt leginkább a társuláshoz való csatlakozás miatt kell ugye pontosításokat tenni. Névváltozás miatt te is ezt láttad, Tibor, nem tudom, jegyző úr, szeretnél valamit mondani? Igen. A lényeges, tisztelt bizottság, hogy a társulási megállapodás módosul a költségvállalás szempontjából is, tehát a helyzetet tisztázza, hogy az képviselőtestület, illetve az önkormányzat milyen költségeket vállal el, és mit fizet a társulás tulajdonképpen, és valójában, hogy mely épületrészek fenntartása ki hová tartozik. Tehát ez egy vagyonjogi és költségviselési tulajdonképpen megállapodás pontosítás. Pontosítás, jó. Tehát ugye, hogy egyértelmű legyen, és ez alapján történnek majd a továbbszámlázások és a és akkor ez a tavaly 2025 év augusztusától hatályos, és az egészül ki, és hát természetszerűen ugye tovább a gépkocsi használat, mindent, tehát most pontosítunk, ami szükséges a napi gyakorlat alapján. Köszönjük szépen a tájékoztatást, aki egyet tud érteni ezzel, az készfeltartásra jelezze, 2 igen szavazattal akkor támogatjuk, hogy a képviselőtestület elfogadja ezt a feladat átadási megállapodásnak a módosítását. Akkor az egyebek napirendi pont következik nálam. Igen. Az egyebek napirendi pontban pedig a Magyar Máltai Szeretetszolgálat részéről egy megkeresés jött felénk, ha jól látom. Igen. És arra kérik, hogy a képviselőtestület egy hozzájárulását adja meg ahhoz, hogy a Szeged alsókikötősor 13 szám alatt egy hajléktalan személyek nappali ellátása, szolgáltatás, étkeztetése, népkonyha szolgáltatás, 30 fő ellátotti létszám történő létesítés, egy létesítményt létrehozzanak, és a területi lefedettség elvét figyelemben véve a területtel érintett valamennyi önkormányzatot meg kell keresnie a Máltai Szeretetszolgálatnak, hogy a képviselőtestet hozzájárulását adja. Ez azt jelenti az én felfogásomban, hogy innen Újszent-Ivánról is, mivel lefedettség területileg megvan, bárki igénybe veheti majd ezt a szolgáltatást, aki erre jogosult és ezt igénybe kívánja venni. Én a magam részéről nagyon örülök, hogy ilyen fog létrejönni, egy ilyen népkonyha. Itt Újszent Ivánon, Tiszaszigeten és Kübekházán is próbálkoztunk már helyi szervezésben népkonyhát létrehozni és működtetni, és nagy elégedettséggel a lakosság számára. Úgyhogy én csak támogatni tudom ezt, és javaslom, hogy javasoljuk azt, hogy a képviselőtestület adja meg a hozzájárulását. Tibor, van valami? Én is javaslom inkább azt, hogy ugye most Újszent Ivánról az alsókikötősor 13-ba bemenni az ételért. Az... De hát ugye, mivel itt Hódmezővásárhelytől kezdve mindenki érintett, úgyhogy így gyakorlatilag mindenkinek meg kell adni. De egy lehetőség van. Ez elvi lehetőség megvan, így van. Tehát, hogy a gyakorlat az mit fog mondani, az elvi lehetőség megvan. Ehhez hozzá tudunk járulni. Én közel lakok hozzá, minden nap Te mind érintett. Jó, köszönöm szépen, aki egyetért azzal, hogy javasoljuk a testületnek ezt elfogadásra, készfeltartásra jelezze. 2 igen szavazattal, akkor javasoljuk a képviselőtestület számára, hogy adja meg a hozzájárulást a Máltai Szeretetszolgálatnak a beruházásához. Akkor úgy látom, hogy nincs is más a napi rendi pontokban. Nincs, a bizottság elé nem, csak a tájékoztató lesz majd. Így van.
Jó. könyvtárral, ami megint kötelező. Az viszont tájékoztató, hogy ha nincs más kérdés, egyebek Tibor részedről, jegyző úr, akkor én bezárnám a nyílt ülést. Köszönöm szépen mindenkinek a munkáját. És köszönjük. Jó. Akkor köszönöm szépen mindenkinek a türelmet, nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm a képviselőtestület tagján kívül a meghívott előadónkat, településünk lakosságáról részvevő képviselőket. Ha szabad, akkor a mai testületülést mindjárt elkezdjük. Megállapítom, hogy a képviselőtestület az határozatképes, képviselőtestületből 6 fő van jelen. Macelkáné Minnyi Judit képviselőasszonynak ezúttal jobbulást kívánunk. Ő még betegállományban van, remélem, hogy nem olyan sokára már ő is a képviselőtestületülésen tud majd részt venni. A képviselőtestület megkapta az írásban kiközölt napirendi pontokat, amihez ugye nem jutunk hozzá, mert a múlt testületülés az nem tudott létrejönni, mert nem voltunk határozatképesek. Ezért ugye ez változatlan formában ment ki. Viszont a képviselőtestület részére szeretném azt javasolni, hogy ha lehet, akkor a 3-as és a 4-es napirendi pontot azt leveszem a napirendi pontról, tehát anélkül szeretném javasolni a képviselőtestületnek a napirendi pontokat elfogadásra. Nem is az van. Ez az? Jó. Oké. Ami azt jelenti, hogy akkor a napirendi pontoknál úgy módosulna a napirendi pont, hogy mindenki teljes egészében lásson, hogy az első napirendi pontunk volna a 2025. évi zárszámadási rendeletünknek az elfogadása. A már 2-es napirendi pontunk lenne a belső ellenőri jelentésnek az összefoglalója és annak az elfogadása. A 3-as napirendi pontunk volna a Dél-Alföldi Kistérség Többcélú Társulásának a Szociális Szolgáltatók Központ éves szakmai tevékenységéről a beszámoló. A 4-es napirendi pont a óvoda és a bölcsődei beszámoló, ugyanúgy a Dél-Alföldi Kistérségi Társulás. Az 5-ös napirendi pontunk volna a Újszent Iván Tölgyfa óvoda és bölcsőde feladatellátási megállapodásnak a módosítása. A 6-os volna a nemzetiségi önkormányzatokkal kötendő együttműködési megállapodás. A 7-es az Epreskert rendezvényi vendéglátó Kft-nek a 25. évi mérlegbeszámolója. A 8-as a Somogyi Károly városi és megyei könyvtár 25. évi beszámoló, a 9-es a civilház szakmai beszámoló, a 10-es meg az egyebek, és ez egészülne majd ki a egyebek után zárt üléssel, amit a személyi dolgok, valamint pályázati dolgok miatt kell a képviselőtestületnek majd lefolytatnia. Kérdés, észrevétel, egyéb javaslat van-e? Amennyiben nincs, aki egyetért ezekkel a napirendi pontokkal, kérem készfeltartással jelezze. Nagyon szépen köszönöm, egyhangú képviselőtestületnek a döntése. Tisztelettel szeretném majd mindig kérni azt, aki a napirendi pontnak az előadója, hogy legyen olyan kedves, majd fáradjon ide az asztalhoz, hogy akkor itt üljünk majd körbe, és az, aki a napirendi pontja végén szeretne majd menni, azt elengedi a képviselőtestület, nem muszáj, hogy akkor itt maradjon. Az első napirendi pontunk a 2025. évi zárszámadási rendeletünknek a megtárgyalása és annak az elfogadása. Nagy szeretettel köszöntöm körünkben Zsótérné Makra Ibolya pénzügyi gazdálkodási, hát én azt gondolom, hogy főügyintéző, mint olyan. Tehát ha valakinek leér a lába a pénzügy területén, akkor az Ibolyának igen. Ő az, aki a tavalyi esztendőben, augusztustól kezdődően rettentő sokat segített a településünknek a pénzügyi osztályán. Ő segítségével álltottuk össze a költségvetési rendeletünket, majd most a zárszámadási rendeletünket. Mielőtt a Ibolyának adnám a szót, először szeretném a bizottságnak adni, hogy a bizottság, attól, hogy a múlt alkalommal nem volt képviselőtestület ülés, attól bizottsági ülés az volt, hogy akkor megtárgyalta-e, és mi az a döntés, amit hozott. Igen, a bizottság megtárgyalta, és 2 fő igen szavazattal javasolja a testületnek elfogadása az elszámadásra. Nagyon szépen köszönöm. Ha szabadnak, mielőtt a képviselőtestületnek adnám a kérdéseknek a teret, nagy szeretettel kérnélek arra, hogyha lehet, akkor egy pár gondolatba a településnek a tavalyi évi költségvetésének a végrehajtásával kapcsolatosan kötelezettségvállalásokkal, egyebekkel, hogy akkor mi is az, amit látsz, mint pénzügyi főeladó, hogy akkor melyik irányba tudnánk akkor menni, és hogy hogyan teljesül a tavalyi évi költségvetésünk. Köszönöm. Azzal kezdeném, hogy nem voltam könnyű helyzetben, így évközben bele csöppenni és föltérképezni egy teljesen ismeretlen település pénzügyi helyzetét.
hát sokat segítettek a kollégák, az itt dolgozó kollégák, hogy el tudjak indulni egyáltalán ezen az úton, hogy mégis hogyan tudnék segíteni a településnek. Az a kép alakult ki bennem, hogy nincs könnyű helyzetben a település, viszont azt látom, hogy mindent igyekeznek megtenni, hogy igyekszik a vezetés. Kicsit kívülállóként próbáltam rálátni a gazdálkodási folyamatokra és egyáltalán a településnek a pénzügyi helyzetére. Igyekszik mindent megtenni a település annak érdekében, hogy a stabilitást megtartsa, és ne csak megtartsa a stabilitását, hanem előre is lépjen. Ebben nagyon megnehezíti az a dolgát, hogy vannak olyan áthúzódó kötelezettségek, feladatok, illetve ellenőrzési megállapítások, amik időnként derültékből villámcsapásként kerülnek elő, és újra át kell gondolni az egész pénzügyi fölállást és a költségvetést, hogy hogyan tovább, hogy a stabilitás az biztosítva legyen. Azt el kell, hogy mondjam, hogy az önkormányzat és intézményei nem kerültek fizetésképtelen helyzetbe. Ami pályázati lehetőség van, illetve a működőképesség biztosításához szükséges, minden lehetőséget kihasznál az önkormányzat. Értem itt ez alatt a rendkívüli támogatások lehetőségét, amivel él az önkormányzat, és én azt gondolom, hogy nagyon helyesen. Ami nehezíti a gazdálkodást, az például azok a később fölmerült körülmények, ami miatt, ha jól tudom, pályázatról is kellett lemondani, mert a megvalósítás az nem volt teljesen előre látható, hogy mi lesz annak a kimenetele, és a biztonságra való törekvés inkább azt mondatta, hogy ne vállalja a kockázatot az önkormányzat. Ami ennél sokkal nagyobb kihívás, azok a kincstári ellenőrzéseknek, az utóellenőrzéseknek a megállapításai, amivel csak akkor szembesül a hivatal és az önkormányzat, amikor ezek az eljárások lezárultak, vagy ellenőrzések lezárultak. Ennek egy része teljesen természetes és minden településnél lezajló ellenőrzés. Itt gondolok például az éves költségvetési beszámolónak az ellenőrzésére, ezen minden település átesik, nem csak Újszent-Iván. Van, ahol dokumentum alapú ellenőrzést csinálnak, van, ahol helyszíni ellenőrzést is csinálnak. Azt tudom, hogy ahol például az adatszolgáltatásoknál problémák merülnek föl, ott előbb-utóbb helyszíni ellenőrzések is vannak. De Zsombó esetében például ezt tudom mondani, mi várjuk az ellenőrzést, már 5 éve volt, tehát nagy valószínűséggel sorba fogunk kerülni, tehát 5 évente nagyjából minden településen ez megtörténik. És hát ezeknél az ellenőrzéseknél bizony tárnak föl visszafizetési kötelezettséggel járó elszámolási problémákat, amit sajnos a mostani költségvetések terhére kell kigazdálkodnia a településnek. Ez elég nagy nehézséget okoz, de egyelőre úgy látom, hogy működőképességet ez nem veszélyeztet. Ami így a költségvetés összehasonlíthatóságát nehezíti, az, hogy a 24 és a 25-ös év, tehát 23-24-25-ös évek tekintetében azért szerkezeti változás is történt. Az önkormányzat életében ugye az óvoda, bölcsöde, illetve a gyermekétkeztetési feladatokat augusztus végével a társulásnak adta át. Tehát a 2 év számadatainak összehasonlításában ezt figyelembe kell venni, illetve a kincstári ellenőrzések eredményeként is, mert ezek az ellenőrzések nem csak arról szólnak, hogy földerítsék a visszafizetési kötelezettségeket, tehát általában itt ez szokott nagyobb figyelmet kapni, de ugyanakkor ezek az ellenőrzések segítő szándékúak is. Tehát hogyha ők föltárnak olyan rossz gyakorlatokat, ami nem
nem oda könyveltek bizonyos bevételeket, kiadásokat, ahova jogszabály szerint kellene, akkor ők ezt jegyzőkönyvezik és segítenek az önkormányzatnak abban, hogy minél jobban és minél szabályszerűbben tudja a könyvelését végezni. Most ezt a folyamatot látom az önkormányzatnál is, hogy ezek a jogszabályi megfelelésekhez való igazodás, ez egyre jobban látszik, és egyre kevesebb azoknak a könyvelési tételeknek a száma, ami nem egészen oda van könyvelve, ahol annak lennie kellene. Nem kell nagy dolgokra gondolni, a kincstárnál már az is problémát okoz, hogyha, amit itt a költségvetésben mondjuk saját bevételként egy soron lát a képviselőtestület, az ugye rengeteg tételből, rengeteg jogcímből tevődik össze. Ott már a kincstár belemegy a mélységeibe is, és hogyha nem azon a soron van, a főösszeget nem változtatja. De ha nem azon a soron van, ő azt már észrevételezi, hogy na ezt könyveljétek már át egy másik sorra. Tehát ilyenekre gondolok, ami a kiemelt előirányzatokat, amiket a képviselőtestület elfogad, nem érinti, viszont a könyvelés belső szerkezetét, a mélységét azt igen. Én azt látom, hogy ebbe azért jelentős előre lépés volt itt az elmúlt 1-1,5 évre, amire ráláttam, visszamenőleg is. Én azt gondolom, hogy jó irányba halad a település, de nagyon nehéz út vár rá. Nagyon szépen köszönöm. És bocsánat, még annyi kiegészítésként, hogy ezek a kincstári ellenőrzések, NAVOS ellenőrzések, ezek 5 évre visszamenőleg várhatók. Tehát én azon sem lepődnék meg, hogyha mondjuk ami 2023 óta láttam én, hogy derültek ki ellenőrzésekből visszafizetési kötelezettségek, ha esetleg egy átfogó ellenőrzést kap a település, amit én várok, akkor mondom, hogy akár 5 évre visszamenőleg is visszanyúlhatnak. Nem biztos, hogy visszanyúlnak, de visszanyúlhatnak. Tehát erre azért számítani kell. Ja, nagyon szépen köszönöm. Adnám a kérdéseknek a teret, hogy van elsődlegesen. Nyilván, ugye itt a zárszámadási rendelettel kapcsolatosan azért átbeszéltük a zárszámadási rendeletnek a dolgait, akinek esetlegesen kérdése volt, az meg tudta találni az ibolyát, tehát az eljutott akkor hozzá. Van esetlegesen kérdés? Amennyiben nincs, akkor ugye a bizottság ugye elfogadásra javasolta, aki egyetért azzal, hogy a 2025. évi zárszámadási rendelet a képviselőtestület elfogadásra javasolja, a képviselő tagjai közül, aki elfogadásra javasolja, azt kérem készfeltartásra jelezze. Nagyon szépen köszönöm szépen a munkádat, a pénzügyes kollégáknak a munkáját, és gondolod, akkor nyugodtan tudsz menni. Köszönjük szépen. Köszönöm. A következő a belső ellenőri jelentés elfogadása. Azt gondolom, hogy minden évben megvan az, hogy mi az, amit a belső ellenőrünk a képviselőtestületnek, köszönöm szépen, képviselőtestületnek javasolva elvégzi az ellenőrzést. Ez idén sem volt, jobban a tavalyi esztendőben sem volt másképpen, az anyagot mindenki megkapta. A bizottság, azt nem tudom, gondolom, hogy ő is megtárgyalta, úgyhogy adnám a bizottság elnökének, vagy a elnök helyettesének a szót, és akkor utána. Köszönöm szépen, a bizottság megtárgyalta, és javasolja a képviselőtestületnek elfogadása, a belső ellenőrzési jelentés elfogadását. Köszönöm szépen. Van-e valakinek kérdése, észrevétele? Aki egyetért vele, azt kérem készfeltartásra jelezze. Köszönöm szépen egyhangú testületnek a döntése. A következő szeretném megkérni a Kónya Tündét, és az Itát is legyen olyan kedves, hogyha szabadna Marotini Balogh, hogy akkor fáradjon egy kicsit, akkor ide közelebb hozzánk. Mindenki aláírattad a jelenléti évet? Mindenki aláírattad a jelenléti évet? Jó, köszönöm szépen. Jó, akkor a beszámoló a Dél-Alföldi Kistérség Többcélú Társulása a Szociális Szolgáltatók Központ 25. évi szakmai tevékenységéről. Tavaly hozott a képviselőtestület egy döntést, aminek értelmében szeptember 1-től a településnek a óvodája és a bölcsődéje ugye átkerült a Dél-Alföldi Kistérséghez, de előtte már ugye a Szegedi Kistérségnél volt a településnek a szociális ágazata. Akár itt a gyerekjólétre, vagy a tanyagondnoki szolgálatra gondolok, tehát vagy a nappali, vagy a szobativétkezés, persze, HSG, így van. Tehát ezek amik egy településen a szociális ellátásba tartoznak. Én azt gondolom, hogy a kistérség eddig is jó együttműködés volt, azután is, miután Szeged ugye kilépett, és a szegedi kistérség átalakult Dél-Alföldi Kistérséggé, mint olyan.
viszont a puding próbálja az evés, és mint ahogyan a képviselőtestület részéről is megvan a észrevétel, esetlegesen javaslat, vagy esetlegesen csak a tapasztalat, mint olyan, ugyanígy megvan a Dél-Alföldi Kistérség Többcélú Társulása részéről is, és nem is tudom, hogy először talán az Áronnak adjam majd a szót, és akkor utána megy. Mindenki megkapta az írásos előterjesztést is, mint olyan, de hogyha lehetne, akkor egy pár gondolatban kiegészíteni, vagy kiemelni azokat, amiket fontosnak tartotok. Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm én is a képviselőtestületi ülésen megjelenteket. Nagyon röviden csak annyival szeretném kiegészíteni, és nem szeretném húzni nagyon az időt. Én azt gondolom, hogy egy nagyon alapos beszámoló készült. Főigazgató asszony nagyon szépen végigvitte azt, hogy a településen a különböző ellátásokat hányan vették igénybe, hány ellátott volt. Én azt gondolom, hogy ezek összességében és mindig folyamatában kell ezeket tekinteni, hogy hogyan változnak ezek a számok. Én azt gondolom, hogy nyilván amikor a Dél-Alföldi Kistérség elindult 2025. január 1-ével, a Szegedi Kistérség után, ahogy polgármester úr is mondta, az egy nagyon nagy kihívás volt, hiszen teljesen újra kellett engedélyeztetni a különböző ellátásokat minden egyes településen. Én azt gondolom, hogy 15 településen nagyon szépen működünk, örülök neki, hogy Újszent Iván is egyre több feladattal benne van a kistérségben, és remélhetőleg ez továbbra is így fog maradni, és minél több település fog csatlakozni. Nagyon röviden ennyivel szerettem volna kiegészíteni, természetesen a kérdés van, akkor nagyon szívesen válaszolok rá. Köszönöm szépen. Jó, nagyon szépen köszönöm. Hát a szabad, akkor nem is tudom, Tünde, te vagy itt, aki az, aki... Igen, én is azt gondolom, hogy nagyon részletes, sőt néha megkapom, hogy nagyon-nagyon részletes beszámolókat írok, de pontosan azért, mert szeretném, hogyha mindenki képben lenne, hogy azért ez egy nagyon összetett munka, nagyon nehéz munka, rettentő sok ellátottal dolgozunk, és ami a legnagyobb gondot okoz mostanában, azt gondolom, nem mondok el mindent, ami benne van a beszámolóban, de ami gondot okoz mostanában minden településen, az is idős ellátás, illetve a bentlakás hiánya. Tehát a bentlakásos otthonokban szerintem mindenki tudja, hogy van egy limit, amire én azt gondolom, hogy rettentő hosszú várólista van, és nagyon sok embernek nem tudatosul, hogy ugye egy idős otthonban a várólista az ugye azt jelenti, hogy akkor tud egyet előrébb lépni, hogyha valaki mondjuk elhagyja azt az otthon, és ez egy nagyon-nagyon kemény történet, már az ellátottaknak is erre várni, és én azt gondolom, hogy most nemrég egy pszichiátriai beteg miatt hívtam talán 8 intézményt is különböző településeken, különböző megyékbe, és a legkisebb szám, amit kaptam a várólistára, az a 69-es volt. Tehát, hogy 69 embert kell valakinek kívánnia, egy átlag 1-1,5-2 év az, ami, úgyhogy ez most nekünk nagyon-nagyon nagy gondot okoz. Igyekszünk a házi gondozásra ezt pótolni, de ugye hiába 8-tól 4-ig, hétfőtől péntekig vannak gondozóink, a hétvégen még ott van. És ugye az az igazság, hogy most már a klinika sem képes arra, hogy bent tartsa mondjuk hetekig azt az idős embert, aki mondjuk egyedülálló és nem tud hazajönni, és még nincs feljáró állapotban, úgyhogy mi ezzel küzdünk folyamatosan, egyezkedünk szociális munkásokkal, könyörgünk, udvarolunk. Én azt gondolom, hogy csináljuk, és csinálják a kollégák, és szerintem lehet látni, hogy becsülettel dolgoznak, de nincsenek könnyű helyzetben. Úgyhogy ha erre majd egyszer lesz egy jó kis megoldás, hogy mondjuk csökkenjenek a városták, legyenek átmeneti, nekünk van egy-két ötletünk, hogy hogyan lehetne ez, de addig, amíg ez a rendszer így van, hogy tényleg csak hétfőtől péntekig dolgoznak a kollégák, mert egyszerűen nem tudnak, többet nem lehet, addig ez folyamatosan gond. Van olyan, amikor azt gondolom, hogy becsületből azért a kollégák elmennek hétvégén és megnéznek, bevásárolnak az időseknek. Tehát itt azért hagyd mondjam el, hogy rettentő jó kollégákkal dolgozunk együtt, és nagyon lelkiismeretesekkel is. Ők pont olyanok, akik bemennek és meglátogatják az otthonba, vagy mondjuk a kórházba is az ellátottakat. Nagyon szépen köszönöm. Az oldal részéről? Hát a beszámolót szintén megpróbáltuk mindenre kiterjedően összeállítani. Nyilván az első fele a számadatok, a bejövő kimenő gyerekek, létszámok, férőhelyszámok, ezek azt hiszem magáért beszélnek. Ezt követi egy rengeteg program, ami itt a településen megvalósult, akár az óvoda, akár a bölcsőde részvételével. És vannak még egyéb ilyen fejlődési mutatók, ez azért kerül bele a beszámolóba, és azért fontos eleme, mert minden második, negyedik év, attól függ, hogy a vezető második évében és a negyedik évében szokott lenni tanfelügyelet. Ez itt Újszent Iván 24-25-ös tanévben volt óvodai tanfelügyelet,
és ott kíváncsiak erre a fejlődési mutatókra is. Ezek a táblázatok, ami azóta elkészültek, ez az idei táblázat, azok benne vannak. Jól látszik a kis csoportosok és a középsősök összehasonlítása, és a nagy csoportosok a differszűrése, amiben szakmailag nem szeretnék különösebben belemélyedni, nyilván látszik, hogy az írásmozgás, de hát az minden gyereknél az a legfejlesztendőbb terület, mert a kézcsontosodás a biológiailag meghatározza, de egyébként szerintem ezek a mérőszámok nagyon szépen tükrözik, és szerintem bárki, aki ezt így ilyen szemmel nézi a beszámolót, akkor ők is megkapják a mindennapokra, a hétköznapok fejlesztésére a választ, ami még újdonság a tavalyi évhez képest, hogy beindítottok azt, ami nagyon régen is volt, hogy egymáshoz járunk hospitálni. Tehát az Újszent Iván óvónénik felváltva, amikor műszakon kívül eljöttek, és a szatymazi kollégáknak megnéztek a munkájait, és mi is idejöttünk. Idejöttünk, és mi is megnéztük az itteni kollégáknak a foglalkozásait, ezt aztán nyilván ledokumentálva, foglalkozási tervekkel és egyebekkel. Ezeknek azért nagy hozadéka van, mert különben nem nagyon tud kitekinteni. Mindenki bemegy a saját csoportjába, és letölti lelkiismertesen a tőle legjobban elvárható műszakját, de nem nagyon van arra lehetősége, hogy egy idegen óvodába bekopogjon, és ott bármit is megbeszéljen. Erre így most lehetőség adódik. És ezzel éltek is az itteni kollégák is. Úgyhogy mi sok szeretettel vártuk is őket, és ezt szeretnénk is folytatni. Okay. Nagyon szépen köszönöm. Valakinek kérdés, észrevétel? Nekem lenne, csak a szociális részhez megragadta a figyelmemet a kötelező védőoltások és a védőnői szűrővizsgálatok megtagadása. Ez a mi településünket is érinti? Nem, viszont ugye elég sűrűn előfordul, és akkor én azt gondoltam, hogy ezért benne hagynám ezt a beszámolóban, mert hogy sokszor mondják a település... Van a település. Igen, és most már egyre több, tehát hogy én azt gondolom, hogy most 9 településünk van, és 4-et érint, tehát ez így akár előttünk áll, nem könnyű, várható, nagyon nehéz, folyamatosan együtt dolgozunk egyébként a védőnőkkel, és hát reménykedünk, hogy ennek lesz végre valamilyen megoldása. Jól gondolom, hogy ez inkább értelmiségi családokat érint. Igen. Tehát a jól szituált értelmiségi családok. Nem gondolházember, de igen. Igen, az országban van 2 ügyvéd, aki felvállalta ezt, úgyhogy ők azért ugyanazokat a leveleket kapunk meg különböző településekről. És akkor rájuk válaszolunk természetesen. Tehát ezt még nem tudjuk meglátjuk, hogy... Igen. Köszönöm szépen. Egy kérdésem van a helyi óvoda, illetve bölcsődével kapcsolatban, hogy tudom, hogy nemrég vették át az óvodát és bölcsődét, de mennyire vannak megelégedve az itt dolgozók a vezetőséggel? Mit látnak ebből egyenlőre? Tulajdonképpen amennyit egy év alatt itt látogattam és hospitáltunk, nagyon felkészült foglalkozásokat láttunk. Én a szülőknek megelégedésére láttam ezeket a foglalkozásokat, meg ezeket a fejlődéseket. Nyilván történt, mert hát lejárnak mandátumok, ez pályáztatás az lezajlott, és azt gondolom, hogy az MSE nagyon, Várdos MSE nagyon igyekszik és intézi a dolgokat. Az Andrával is nagyon jó a kapcsolat, itt maradt a településen, és ugyanazt a csoportot, ugyanazokat a gyerekeket viszi. Egy picit egyszer kölcsön kellett kérni, mert bár nagyon rossz, sokszor szorult helyzetben vagyunk, de a szakma az még szorultabb helyzetbe került, és akkor egy picit, de egyszerűen értekezletlen le is kommunikáltuk egy 6 hétre, és utána, ahogy visszajött, akkor ő azért elmondta, hogy bizony máshol sincs kolbászból a kerítés, és hogy hát az a baj, hogy a gyerekek nem baj, csak nyilván ez egy specialitás, tehát nem lehet bárkit meg bármikor beküldeni. Nyilván a gyerekek ragaszkodnak azokhoz a felnőttekhez, akikkel dolgoznak, és csak olyan könnyen nem lehet oda bárkit megszólítani és betenni, mert sírva érkezik akkor a kisgyerek, hanem az ismerős arcok. Úgyhogy ezzel próbálunk mindig úgy sáfárkodni, hogy az ismerős arcok azért megmaradjanak. Köszönöm. Másnak kérdés? Aki elfogadásra javasolja a beszámolót, az kérem készfeltartásra jelezze. Nagyon szépen köszönöm Egyhangú Testületnek a döntése. Gondoljátok nyugodtan, maradhattok is, meg Köszönjük szépen a lehetőséget. Köszönjük szépen, köszönjük. Mert neked még van 2. Jó. És ha szabadna, akkor szeretném kérni a 2 intézményvezetőnket, hogy legyenek olyan kedvesek, fáradjanak közelebb, és akkor foglaljanak csak ott helyet, jó? Nem.
Nem gondoltam erre. Köszönöm szépen, köszönöm. Oké, akkor a következő napirendi pontunk a Dél-Alföldi Kistérség többcélú társulásának óvodái és bölcsődei és mini bölcsődei Újszent Iván Tölgyfa óvoda és bölcsőde intézményegységeinek a szakmai beszámolója. Adnám is akkor a szót, hogy akkor mi is az, ami vagyunk, hogyha lehetne. Igazából szerintem a képviselőtestület egy része arra kíváncsi, hogy történt egy változás, ugye szeptembertől. Mi az, amit a szülők vettek ebből észre? Hogyan mennek itt a dolgok? Tehát csak egy pár gondolatot, hogyha szabadnak. Köszönöm. Kezdem én akkor, mivel mi vagyunk a nagyobbak. Én azt gondolom, hogy elég részletesen próbáltam én is a szakmai beszámolót az idának átküldeni, azt ugye a képviselő urak, illetve a képviselőasszonyok meg is kapták. Az elmúlt egy év tapasztalata az, hogy nagyon jó döntés volt a kistérséghez csatlakozni, ahogy az ITA is elmondta, minden tekintetben támogatást kapunk, szakmailag főként, vagy ami leginkább érint. Nekünk nagyon beváltak ez a jó gyakorlatok, hogy egymás munkáját nézzük. Nyilván mi itt végeztük a munkánkat, nekünk is nagy megerősítés volt ez, hogy ez itt jött, és mindenkinek a munkáját nyílt napokon, illetve szakmai látogatásokon megnézte. Én nagyon örültem, hogy a kolléganőket is nagyon szépen, illetve nagyon jól értékelte. Ugye volt idén egy pedagógus minősítés, ez az enyém volt, igazándiból az is nagyon-nagyon jól sikerült, ebben is kaptunk segítséget a kistérségtől. Én azt gondolom, hogy a szülők, amit látnak ebből az együttműködésből, az alapvetően pozitív. Tehát ők látják azt, hogy azok a források, vagy ahogy most egy picit át van alakítva ez a rendszer, azzal egy kicsit jobban tudunk mi is gazdálkodni, tudunk venni ezt-azt havi szinten. Ugye beindítottuk ezeket a kupak, vagy palackgyűjtéseket, papírgyűjtéseket, tehát próbálunk egy kicsit, ahogy Zita mondta, egy kufárkodni, vagy takarékoskodni. Ami a legszembetűnőbb, és azon a beszámolóból is kiderül, hogy 2024 novemberében 63 gyermek járt az óvodába, és 26 szeptemberében 80 fő kezdi az óvodai nevelési évet, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a kicsit több mint 20%-os növekedés mindenféleképpen azt jelzi, hogy az itt élő szülők, illetve a környező településen élő szülők elégedettek az intézménnyel. Úgyhogy én azt gondolom, hogy én a magam részéről nagyon elégedett vagyok a kollégákkal, a szülői munkaközösséggel való együttműködéssel. Én azt gondolom, hogy a szülők is elégedettek, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy nagyon tartalmas és sikeres nevelési évet tudunk magunk mögött. Köszönöm szépen. Adom a szót akkor a mesének is, és majd akkor utána tudunk kérdezni. Tessék. Nálunk is egyébként hasonló a helyzet, tehát a szülők pozitív visszajelzéssel élnek. Én is bármivel tudok az itára támaszkodni, és mindenbe segít. Nálunk most sokan ballagnak, de igyekszünk folyamatosan feltölteni majd a bölcsödét. Okay. Köszönöm. Köszönöm én is. Kérdések? 28-an ballagnak, és most szeptemberben ugye még maradnak, és 31 gyerekkel fogunk indulni. Bízunk benne, hogy csatlakoznak hozzánk, hogy minél hamarabb telítődjünk. Igen, ez benne volt a beszámolóban is. Valakinek kérdés? Nekem volna egy észrevételem. Tavaly, amikor a kistérséghez csatlakoztunk, akkor a 75 férőhelyet fölvittük 90 férőhelyre azért, hogy szükség van a férőhelyre. A beszámoló alapján 67 gyerekünk volt az óvodába, és tudok olyan családról, akik ide költöztek és nem vette fel az óvoda, és ezért Szőregre mentek 3 gyermekkel. Én azt gondolom, hogy a óvodának nem csak feladat, hanem kötelessége azokat a gyerekeket fölvenni, akik itt ide költöznek a településre, és azért az bennem egy negatív dolgot eredményezett. Azért nem jeleztem az óvodának, mert elmondta a család, hogy ha törik, ha szakad, már nem fogják a gyereket idehozni. Úgyhogy Újszent Ivánról viszik át Szőregre a gyerekeket. Úgyhogy szeretném fölkérni arra a intézményt, hogy erre figyeljenek oda,
és hogyha van ilyen jelzés, akkor ne az legyen, hogy a szülő fogja magát, elmegy máshova költözés miatt, tehát nem azért, mert úgy döntött, hogy akkor most szeretném berakni a gyereket. És én azt gondolom, hogy mind a bölcsőde és mind az óvoda egy szolgálat, mint olyan, és elsősorban ha a szülők nem adják nekünk a bizalmat, akkor nem fogunk tudni szolgálni, ha meg adják, akkor fogunk tudni szolgálni. És én nagyon örülök annak, hogy a óvodában most 80 gyermekünk kezdi a tanévet szeptember 1-től, mert az azt jelenti, hogy jó, hogy fölvittük 75-ről 90 férőhelyre, hogy ezzel azt hiszem 20%-kal lehet ugye eltérni, és ugye ebből a szempontból ez egy nagyon-nagyon jó dolog. Nyilván ugye ez több feladatot is fog ma jelenteni, de mint ahogyan eddig én azt hallottam, hogy a pedagógusok és a kisgyermeknevelők mind a két helyen ügyesen megugrották feladatot, én azt gondolom, hogy ezzel most sem lesz probléma. Én szeretném megköszönni mind a bölcsődében dolgozóknak, mind az óvodában dolgozóknak a munkáját, ezt a Tüntének elfejtettem említeni, de előzetesen beszéltünk, tehát nem itt testületülésen már jeleztem, és csak itt tovább. Egy jelzés, hogyha esetleg polgármester úr reflektálhatok az előbbi felvetésre. Én voltam ugye nyilván az óvoda vezetésből, aki ezzel a családdal beszélt. Én felajánlottam és mondtam is nekik, hogy van férőhely, és nagyon szívesen felveszem őket. Abban azt hiszem, hogy ez a február környékén történt. Most már ugye homogén csoportokkal dolgozunk, tehát kis csoport, középső, illetve nagy. Ez a kis gyermek, aki jelentkezett volna az óvodába, ő a középső csoportba illeszkedett volna be, és én mondtam, hogy őt most csak úgy tudom optimálisan felvenni, hogyha egy időre a kisebb csoportba teszem át. Azóta ment el 2 olyan speciális nevelésű igényű gyermek, akikkel együtt 30 főt elérte volna a középső csoport. Ettől függetlenül én nagyon-nagyon szívesen fogadtam volna őket, és mondtam, hogy nagyon szívesen felveszem. A korcsoportjába jelenleg nem tudom beletenni, mert előre láthatólag ez a csoport nagyon nagy lesz, és 3 speciális nevelésű igényű kisgyermekkel fogunk elindulni a nevelési évben. Felhívtam erre jó szándékkal abszolút a szülőnek a figyelmét, nem is tehettem volna meg, hogy nem veszem fel, hiszen helyi gyermekről volt szó, és volt is férőhelyünk. Tehát azt gondolom, hogy valami félreértés lehetett. Ők mondták is azt, hogy megnéznek más óvodát is. Végül, hogy miért döntöttek így, én erről nem kaptam visszajelzést. Lehet, ha akkor kapok, bár ahogy polgármester ugye nem volt már ennek relevanciája, de akkor tudtam volna ezzel kapcsolatban felvenni a kapcsolatot. Én csak ennyit szeretem volna, nyilván nem saját magam védem. Én azt gondolom, hogy ott helyesen jártam el, felvehettem volna 30-nak abba a csoportba, de úgy ítéltem meg, hogy szakmailag egy másik csoport jobb lett volna a gyermeknek, ha a szülő ezt nem így gondolja. Én azt gondolom, hogy ezt tiszteletben kell tartani. Nagyon sajnálom, hogy ez végül így csapódott le, hogy nem lett felvéve. Még egyszer mondom, nem volt ilyen, hogy nem lett felvéve. Volt férőhelyünk, fel is tudtuk volna venni közfeladatási kötelezettségünk, tehát mindenféleképpen. Úgyhogy nagyon sajnálom, hogyha ebből eredő félreértés így eljutott polgármester úrhoz, nem gondoltam, vagy nem gondolom most sem, hogy ez szándékos lett volna. Köszönöm. Valakinek valami? Köszönöm. Itt nem egyezik a vélemény, de nem akarok beleballagni ebbe. Nagyon szépen köszönöm a beszámolót. Aki egyetért vele, az kérem készfeltartással jelezze. Nagyon szépen köszönöm, hogy hangot testetek a döntése. El tudok benneteket engedni, ha akartak menni. Jó, nagyon szépen köszönöm. És akkor Áron, csak a következő napirendi pontunk Újszent Iván Tölgyfa óvoda és bölcsőde feladatellátási megállapodásnak nagyon szépen köszönjük. A módosítása. 2 mondatot mondj, légy szíves, hogy most ezt mondjam. Köszönöm szépen. Nagyon röviden annyi, hogy tavaly, amikor átadásra került az óvoda bölcsőde, tavaly áprilisban kötöttünk egy feladatátadási megállapodást, abban gyakorlatilag az önkormányzat vállalta, hogy az összes rezsi költségét mind az óvoda, mind a bölcsőde vonatkozásában az önkormányzat fogja kifizetni, nem a kistérség. Most jelezte az önkormányzat,
hogy mégis jobb lenne, hogyha az óvoda vonatkozásában mind a víz, mind a villany az átírásra kerülne a kistérséghez, hiszen így le tudjuk hívni erre a támogatásokat. Nagyon röviden ennyi. Köszönöm szépen a kérdést. A bölcsődénél nincsen úgy működési költség, működési támogatás, mint olyan, ott azért nem jeleztem a kistérség felé a képviselőtestületnek a szándékát, viszont az óvodánál ott van működési költség, és akkor innentől kezdve azt akkor rendbe lehet rakni. Úgyhogy igazából ez az egy pont az, ami módosulna, adom, mondja. És a polgármesterek tanácsa. A polgármesterek tanácsa ülésen egyhangulag támogatta mind a 15 polgármester a módosítást, így van. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Aki egyetért vele és elfogadásra javasolja, akkor azt kérem szépen készfeltartásra jelezze. Mert jó, gondoltam, hogy nincsen kérdése senkinek. Nincs, jó, már bocsánat. Jó, Áron, ha zárt üléstel szeretnél maradni, akkor maradj, ha viszont nem, akkor jó. Jó. Ha maradjak, vagy nem maradjak, mert... Figyelj csak, én azt gondolom, hogy nem baj, hogyha maradsz, jó? Jó, mert jó, itt a bizottsági ülésen volt egy pár kérdés, és azért jó, hogyha tőled fogják majd a testületi tagok, jó? Köszönöm szépen. A következő napirendi pontunk a nemzetiségi önkormányzatokkal kötendő együttműködési megállapodásoknak az elfogadása. Van nekünk ugye szerb kisebbségi önkormányzatunk és cigány kisebbségi önkormányzatunk. Ha jól tudom, a két kisebbségi önkormányzat már elfogadásra javasolta ezt a megállapodást. Igazából ez egy jogszabályi kötelezettsége a képviselőtestületnek, hogy a kisebbségi önkormányzatokkal történjen meg a megállapodásoknak a megkötése. A jegyző leegyeztette a tartalmát ennek a megállapodásnak, a kisebbségi önkormányzatok ezt jóváhagyták, az szükséges ahhoz, hogy ezt meg tudjuk kötni, hogy a képviselőtestület felhatalmazzon arra, hogy ezt a megállapodást alá tudjam írni. A jogszabályi kötelezettségeknek megfelelően, hogyha éppen arról van szó, hogy a kisebbségi önkormányzat kér az önkormányzattól helyet, hogy akkor a üléseit tudja hol tartani, vagy esetlegesen egyéb adminisztratív dolgokat szeretne, ilyen jellegű dolgok vannak ebben a megállapodásban, ami egyébként én azt gondolom, hogy amúgy is jogszabályi kötelezettsége az önkormányzatnak, de tekintettel arra, hogy ezt egy együttműködési megállapodásba kell önteni, ezért szükséges ezt az együttműködési megállapodást elfogadni. Ha szabadna ide átcsücsülni, csak nagyon szépen köszönöm, mert szeretettel köszöntöm a szerb kisebbségi önkormányzatnak az elnökét, és én azt szeretném kérdezni, hogy ha lehet, akkor van esetlegesen ehhez hozzáfűzni való kérdés, észrevétel, bármi egyéb, vagy így jól összefoglaltam, ahogyan? Jó, szerintem nincs ezzel semmi, tehát minden olyan van benne, amit a jogszabály előír. Semmi különöset nem raktunk bele, külön kérvényünk, külön igényünk nem volt, sőt a hely szempontjából is, tehát nem kértük az önkormányzatot csak kivételes esetekben, hogy helyet kapjunk, ha gyűlés van, mert ugyanis a parókia épülete ugye felújítás alatt volt, most hál' Istennek már a belső része teljesen föl van újítva, úgyhogy tényleg kulturált körülmények között tudunk ott összejönni. És most azt tudom mondani, hogy erre sincs igény, kivéve, hogyha olyan rendezvényünk van, akkor a civilházat szoktuk igénybe venni, más nem, egyébként semmi különös. Jó, nagyon szépen köszönöm. Ugye itt a búcsú vagy egyéb ilyen hát alkalom az, amikor... az szokott lenni, amikor igényeljük, vagy ha olyan nagyobb rendezvényünk, valami előadás van, ami más civil szervezettel közösen szervezünk, és akkor nem csak a szentibányiak, hanem Deszkről, Szegedről vagy Szőregről jönnek még vendégek, és akkor nagyobb a létszám, akkor szoktuk igénybe venni a civil házat. Jó, egyébként jó. Nem. Nagyon szépen köszönöm. Én javaslom a képviselőtestületnek elfogadásra ezt a megállapodásnak a megkötését is, mint ahogyan eddig is, hogyha volt szükség, akkor ezután is én azt gondolom, hogy teljes egészében szeretettel fogjuk biztosítani a termet. Annyi csak, hogy a civil házzal majd meg kell beszélni, hogy akkor mikor, persze, hogy ne az legyen, hogy akkor most azt és akkor előre jó. szoktam jelezni nekik, hogyha igényünk van, hogy milyen dátum, mikor. Jó. Úgyhogy, jó, nagyon szépen köszönöm. Kérdés, észrevétel? Aki egyetért a megállapodás aláírásával mind a szerb és mind a cigány kisebbségi önkormányzattal kapcsolatosan, az kérem készfeltartásra jelezze. Nagyon szépen köszönöm egyhangú testületnek a döntése, és akkor köszönöm szépen.
És akkor szeretném kérni a Kardosné Kurai Mónikát, hogy csücsüljön ő is, akkor legyen olyan kedves ide. Ugye itt a képviselőtestület részére itt vagyon a Epreskert rendezvényhez vendéglátó Kft-nek a 25. évi mérleg beszámoló elfogadása, valamint a társaság 25. június és 26. május 31 közötti gazdálkodásának a bemutatása. Ennek azt gondolom, egy részének fogunk tudni majd megfelelni, hiszen ugye létrehoztunk egy bizottságot annak érdekében 30 napra, hogy vizsgálja már át a Kft-nek a működését, de ugye közben voltak betegségek, mint olyan. Úgyhogy én tisztelettel javaslom a képviselőtestületnek, hogy ennek a bizottságnak a munkáját augusztus 31-ig hosszabbítsuk meg, nem tudom, hogy itt az mikor lesz olyan állapotban, hogy akkor tud majd jönni hozzánk testületi ülésre. Úgyhogy ez a határozati javaslatban jegyző úr, majd ezt szeretném kérni, hogy az egyes pontban ez legyen már, hogy akkor addig módosítunk, mint olyan. És én azt gondolom, hogy a vizsgálatnak a lezártát követően fogunk tudni majd mérlegbeszámolót is jóvá hagyni. Ugye erre van mód és lehetőség, tehát ezzel fogunk tudni majd élni, és én javaslom is, hogy éljen a képviselőtestület vele, hogy miután a bizottság akkor átvizsgálta, akkor azután fogunk tudni majd ezzel beszélni. Viszont a ügyvezető igazgató asszonyunk március 1-től tölti be pozíciót, és a feladat az volt bőven. Meg tervek vannak, úgyhogy ha lehetne, akkor erről egy tájékoztatót, hogy akkor most jelen pillanatban, hogy ott van nekünk a 4 munkásszálunk, ott van a gondozásunk, ott van a kerékpáros pihenőnk, tehát van egy csomó feladat, amivel föl van ruházva az önkormányzati Kft., mint olyan, és hogyha ezzel kapcsolatosan lehetne egy pár gondolatot, hogy milyen most a munkásszállónak a kihasználtsága, mik a tervek, és mi is az, amit szeretne majd a Kft. Megvalósítani az elkövetkezendő időszakban. Hát a kihasználtságunk most a 100%, vagyis hogy még fölötte, mert ugye még van a gondozóház, ahol ugyanúgy ki van adva, meg most itt a főutca 23 szám alatti ingatlan is a szerb kisebbségi elnökasszonnyal beszéltük, hogy egy azt hiszem 10 napra lenne szükségük, úgyhogy még az is telítve lesz. Hát annyi van, hogy maga az épületek azért eléggé elanyátlanodtak, és nagyon sok mindent kellett rajta csinálnunk. Úgyhogy mint boiler, mert hogy vízmelegítő boiler, szárítógép, úgy szépen ugye cserélésre kell, hogy kerüljenek. Most ugye ezeket pótolom, meg viszont ami így a papírmunkát illetően, hogy hát ugye nem volt vezetve sok minden, és most azokat az elnökasszonnyal, a Macelkáni Minyó Judittal ővel egyeztettünk, hogy akkor milyen képet is alkossunk, hogy mindenkinek mint átláthatóságban jó legyen, így gondolom a jót. Hogy ugye nem volt házi pénztárvezetés, mondjuk szabadságok, nyilvántartása, stb. Egyéb dolgok, úgyhogy ezek a papírmunkák most már vezetve vannak teljes mértékben. Akkor most ugye el lett vásárolva saját részre, már Kft. Saját részére laptop, ami ugye eléggé meg fogja könnyíteni a munkánkat. Ami olyan, hogy mint új projektünk a kerékpáros pihenőhelynél az Eperke cukrászda. Az Eperke cukrászda most egy olyan gondolatmenetén megy, hogy ugye a fagylalt, a kávé, és ugye így maga a cukrászda lényét tudjuk ugye hasznosítani, de viszont van egy kis bökkenő, a villamos energia, vagyis hogy a villamos hálózat, bocsánat. Arról most a mai napon tudtam hozni egy kis tájékoztató jellegűt, hogy egy helyi vállalkozó, nem tudom mondjak nevet, de ő felajánlotta, hogy tud jó szándékú segítséggel felénk lenni, hogy meg tudja csinálni azt, hogy éppen el tudjuk kezdeni magát a működést, de utána viszont eléggé zsebbenyúlós lesz a felújítása, mert fontos. Nagyon sokszor beázás, nagyon sok probléma okozója volt ugye a kárnak.
ezeket is majd a későbbiekben, hát az még nagyobb projekt lesz, hogy annak a tető részét megcsinálni, de majd az utána. Most teljes más tervezetben vagyunk, hogy nem onnan lesz konkrétan a hálózat, hanem maga az épületből, a kerékpárosnak az épületéből lesz átvezetve. Ott annyira nem ázik be az épület. És így... Tessék? Csak most itt melléképpen, mikor épült az épület? Hát... Már csak azért nem olyan régi, azt már problémák vannak vele, ilyen, tehát garanciásan nem lehet már visszahívni a kivitelezőt, hogy akkor ezeket oldja meg ezeket a problémákat. Nem meretett az X. Frankó, van egy jó épületünk, de mégse használható. Használható, csak igazából jó, csak hogy elektromos problémák vannak, azért ez így elég érdekes. Nem, tehát most nem a Kft-vel szemben mondom ezt a probléma, ez jó, hogy felvették meg ilyen sokszor. Nem értem ezt, hogy nemrég lett átadva, azt már ilyen jellegű problémák vannak. Hát most erre így nem tudok ez mit hozzáfűzni. Azt gondolom egyébként, hogy ez jó, hogy szóba került, ugye itt, bocsánat, csak egy pillanatra reflektálok rá. Azt gondolom egyébként, hogy itt ez nagyon jó, hogy előkerült ez a beázásos sztori, mert már nem tudom hány alkalommal voltunk. És néztük, hogy mi az, amit lehetne tenni. És ilyen, hát... hogy mondja, taknyolást más szóval. Tehát nem szakiparival meg lehetett volna oldani, és nyilván, hogyha van egy tervezet, azt mondtam, az egyébekben beszélnék majd róla, hogy akkor melyik irányba kellene, hogy akkor elmenjünk ezzel kapcsolatosan, hogy ez megszűnjön. Ha viszont abba megyünk, és ezt belátható időn belül meg tudjuk tenni, akkor tök fölösleges a tetejét fölszedni, és akkor azzal bármit kezdeni. Van rá terv, de majd az egyébekben ott leszünk, akkor majd fogok tudni majd beszélni erről. Viszont attól függetlenül, hogy ugye beázott az ingatlan, amikor mi elkezdtünk ezzel dolgozni és foglalatoskodni, ahányszor beázás volt, annyiszor csináltuk. Ahányszor beázás volt, annyiszor csináltuk. Nem csak a festés, hanem a villamos munkát is. Értelemszerűen ott egy nagyobb átalakítás az, amire szükség van. Ennek a tervei a képviselőtestület elé lesznek majd hozva, és amikor ez elfogadásra kerül, akkor célirányosan ebbe az irányba menjünk. Én nagyon szeretném azt, és annak is volt ugye a függvénye, hogy a munkaszállal milyen kihasználtsága, lesz rá esetleg forrás, mert ugye mi hiába akartuk már tovább is megcsinálni. Fizikálisan nincs. A nincsből nem lehet. Viszont ugye nincsen napirendön kívül, és pontosan azért, hogy az az épület is ettől függetlenül termeljön, azért van az a kérés a villanyszerelő felé, hogy akkor hozzá a főépületből a villanyt, hogy tudjunk akkor elkezdeni dolgozni, és tudjon termelni ez a kerékpáros pihenő. Ugye itt van nekünk több határon átnyúló projektünk, amiből ugye épült a kerékpárút, épült a kerékpáros pihenő. Van ugye mostani Top Pluszos pályázat, amiből egy kerékpáros lélekfőhajtó fog majd elkészülni, és ugye itt több alkalommal beszéltünk már arról, hogy civilháznál esetlegesen kisfagyizót csinálni, a kerékpáros pihenőnél egy másmilyen jellegű fagylatozót készíteni, és utána ott van a C küldetése az önkormányzatnak, hogy az Epreskert konyhát úgy fölfutatni, hogyha lehet, akkor termeljön, és ne egy olyan önkormányzat legyen, aki ki van szolgáltatva a normatív támogatásoknak, hanem olyan, aki a saját lábán tud állni és tud haladni. Azzal megint nem tudunk sajnos mit csinálni, hogy ekkora mínuszba kapta az új vezetés ezt az önkormányzatot, nem így lett ugye átadva, de ez a múlt. Most minden alkalommal elmondhatnám, ezt el is kellene egyébként, hogy mondjam, de nem haladnék benne előre. Mert arra már lassan az emberek egy része csak arra kíváncsi, hogy mi az, ami majd ott lesz a helyén, nem pedig azt, hogy most akkor mi az, ami volt. Attól, hogy nem mondom el minden egyes képviselőtestületi ülésen, hallottam minden testületi tag, hogy mit mondott a vezető pénzügyes hölgy, hogy mi az, amivel küzdöttünk. Attól én ezt nem mondom el minden egyes képviselőtestületi ülésen, attól még ezzel küzdünk. És nem azért nincsenek elvégezve bizonyos dolgok, mert nem akarja az önkormányzat megcsinálni, hanem azért, mert forrást kell először megtalálni rá. Úgy tudom, csak ugye ez abban a szempontból lényeges egyébként, hogy ugye fölmarad, igen, kérdezem meg, hogy 22-23-ban, 24-ben esetleg mikor tapasztalt az előző vezetés, még volt pénz a kasszába, és még volt esetleg garancia azon az épületen, akkor miért nem szólították fel a kivitelezőt, miért nem foglalkoztak vele, mert nem érdekelte őket. Igen, mert a beállás is mutatja, hogy ez
Jó, Szóval, hogy nem csak egy kis persze, csak azért mondom, hogy nagyon, én mint laikus is látom rajta, hogy hát az nem az idén nyáron ázott be, se múlt nyáron, hanem már azért az több éves. Persze. Szóval ezért mondom, hogy ezt laikus szemmel is lehet látni. De attól függetlenül, ugye ez mind pénzforrás fog lenni a maga a cukrászdából. Oda vannak terveink, hogy egy pizzériát is csinálni, hogy ami csak hogy ott készül el, amit a civil háznál ugyanúgy a cukrászda rész, vagyis hogy legalábbis a kávézó, ilyen kiülős hely, maga a kerékpáros pihenőhelyen, hogy ha ott legördül a biciklis, akkor meg tudjon pihenni konkrétan, föl tudja tölteni a kis elektromos bicikliét akár, vagy a levegővel föl tudja pumpálni a biciklit. Én még gondolkoztam olyanokba is, hogy mit tudom én esetleg biciklifoltot ott árulni, már árulás szempontjából, de viszont kisbolt jelleggel is, mert hogy ott vannak a kínaiak, nem tudni meddig, mert ugye, hogy határozatlan idejű a szerződés, ilyen, hogy száraz tésztát, rizsfélét, amivel ugye őket is tudjuk támogatni, ne kellene elmenni a központi helyre. Itt, hogyha leszállnak, akkor csak arra elkanyarodnak, aztán tudnak menni a szálláshelyükre, igazából véve. Meg ugye maga a konyha, és ott meg ugye fölpörgetni az egészet, hogy meghirdetni, mert én úgy hallottam, hogy azért régebben nagyon sokan tartottak itt rendezvényeket, úgyhogy ezt ugyanúgy felhozni, és még magasabbra emelni, ha csak lehet. Igen. Hát ha rajtam múlik, akkor biztos. Nagyon szépen köszönöm. Valakinek kérdése, észrevétele, mint olyan? Tehát akkor szögezzük le, hogy 100%-os a kihasználtság. Több mint 100. Több mint 100. Több mint 100. Nagyon. Tehát akkor ez le van jelentve, ezzel nem lesz problémánk a kormányhivatalnál, hál' Istennek. Jó, szuper. Nem. Úgyhogy, hát jó. Én nagyon szépen köszönöm. Akkor annyi, hogy én nem beszámolót fogadnék el, hanem határozati javaslatot szeretnék a képviselőtestület elé tárni. Az egyes pontja az volna, hogy akkor augusztus 31-ig a bizottságnak a munkáját azt meghosszabbítja tekintettel a betegségekre, hogy akkor azt el tudja végezni. A kettes pedig len képviselőtestület az elfogadja a beruházást ott a kerékpáros pihenőnél itt a fagyizóval kapcsolatosan, és javasolnám a képviselőtestületnek, hogy adjunk is fölhatalmazást a ügyvezető igazgatóasszonynak, hogy saját költségből, tehát Kft-s költségből a villanyszerelési dolgokat is véglegesen meg tudjuk akkor oldani, és a pályázat, ami meg majd fejbe van, hogy mi is az, amit szeretnénk, arra meg majd az egyebekbe fogok akkor beszélni. Jó? Nem tudom, valakinek van a kérdése? Annyi, igen? Az van írva a kéremben, hogy az azonnal ingyenes munkálatokat is hagyjuk jóvá, villamos. Igen, mert ugye önkormányzati ingatlanról van szó, de mivel hogy a Kft-nek ott van a székhelye, én azt gondolom, hogy a Kft. Azt csinálhatja saját kútfőből. Viszont én azért kértem az ügyvezető igazgatóasszonyt, hogy nagyságrendileg tudja a képviselőtestület, hogy mennyibe kerül a fagyizónak a kialakítása, illetőleg az a villanyszerelés, mint olyan, hogy ne az legyen utána, hogy majd hát nem is tudtuk, hogy akkor az ennyibe kerül, mint olyan. Jó? Aki egyetért vele, akkor azt kérem készfeltartással jelezze. Köszönöm szépen egy hangotestületnek a döntése. Tessék? Igen, 3 pontos lesz. Igen. Jó. A 8-as meg a 9-es napirendi pontot tekintettel, én nem látom itt a Magyar Máriát, én ezt most levenném, és akkor kezdenénk az egyebekkel. Jó? Az következő testületülésre. Jó. Nem, nyugodtan. Nagyon szépen köszönjük. Én is beszéltem vele. És akkor az egyebeknél vagyunk. Köszönjük szépen. Hello. Az egyebekkel kapcsolatosan, amit szeretnék említeni, hogy több alkalommal egyeztettünk itt a településen, ugye vannak szűk utcáink, például az Árpád utca, mint olyan, vagy a Petőfi utca, melyik volt a másik? Nem. Ott még egy itt. Az is keskeny, de ott nincs intézmény. Szerintem a Petőfi volt a másik. A 20-as. Petőfi és Árpád. Azért a Petőfi utca,
Mert a játszótér, illetőleg a tehergépjárművek mennek ott elég sokan, elég nagy rössel, bár azt gondolom most a csatornás beruházás, hogyha a vége lesz, akkor az majd tök jó lesz ott a Újvilág utcában, akkor le fog az majd csökkenni. Beszereztünk 20 km/órás táblákat, stop táblát, közlekedési tükröt, ezt beütemezi a polgármester úr, hogy akkor mikor legyen kirakva, kijelöli helyet, és akkor az kirakásra fog majd kerülni. Ugye a Pipitérnél lesz majd egy stop tábla, a Petőfi utcánál, illetőleg a Árpád utcánál 20-as lesz majd a Főutca és a Rákóczi utca közötti szakaszon, és pontosan azért, mert ugye ott mennek a bölcsödéhez, mennek a házi orvoshoz, mennek a civil házhoz, hogy akkor ott van ugye a gyógyszertárunk is, hogyha lehet a pékségünk is, hogyha lehet, akkor menjünk akkor abba az irányba. Jó, a közlekedési távákról ezt szerettem mondani. Lassan a héten elkészülnek majd a tervek a kerékpáros pihenőnél a lefőhajtóval kapcsolatosan. Ugye ott nem csak ez a 2 dolog fog elkészülni, de lemeg egy főhajtó, hanem lesz majd egy fedett kerékpáros tárolónk is, meg lesz elektromos töltő is a e-bicikliknek, meg lesz egy ilyen szervizpont kialakítva, tehát ezzel is a kerékpáros pihenő fog majd gyarapodni, gazdagodni. Én azt gondolom, hogy így, hogy Szegedről a töltésen keresztül tudnak egy kört tenni, és esetlegesen Szerbiából, Törökkanizsán keresztül tudnak teljes egészében kerékpárúton érkezni hozzánk, látszódik az, hogy lesz majd relevancia annak, hogy akkor nyissunk ott egy kis boltot, mint olyan. A tetejére visszatérve, ugye több alkalommal beszélgettünk már arról, hogy ez a beázásnak a megszüntetése, azt jó van úgy megcsinálni, hogy nem csak ráhúzunk valamit, hogy akkor ne folyjon be, hanem úgy, hogy a mostani fölhasznált járólapok megmaradva tudjunk akkor egy olyan fedett részt oda a tetőre rárakni, ami nyáron is, meg télen is zárható teljes egészébe. Ami azt jelenti, hogy üveges volna, és akkor vagy üvegajtót elhúzni, vagy lehúzni, most valamelyik az, amelyik volna, tehát tetőve volna akkor ez megcsinálva, és össze volna kötve a fönti tető ezzel most a kerékpáros pihenőnél, ott ahol most beázunk, ez a másik vége, teljes egészében. És hogyha ez meg tud valósulni, akkor én azt gondolom, hogy egy olyan egyedi dolgot fogunk tudni majd prezentálni itt nem csak a település lakosságának, hanem akik hozzák látogatnak, hogyha ő fönt ki szeretne ülni a teraszon egy jó kávéra, vagy egy jó teára, attól függ, hogy őszi időszakról beszélgetünk, akkor ez meg fog tudni majd valósulni. Én a tervezővel már fölvettem a kapcsolatot, aki egyébként tervezte ezt az épületet, és kértem, hogy akkor üljünk már le, beszéljünk egyet, mert ugye erre tekintettel arra, hogy ez nem csak tető lesz majd rajta, hanem ez zárhatóvá szeretnénk esetlegesen tenni. Innentől kezdve az építési engedély köteles tevékenység. És hogyha ezt meg tudjuk terveztetni, be tudjuk árazni, akkor majd egy pályázati forrást kell nekünk erre találni, és akkor abból kellene majd megejteni. Mondhatnánk azt is, hogy tök jó, van a Kft-nek bevétele, majd akkor csináljuk meg. Ha lehet, akkor én elsősorban azt javasolnám a képviselőtestületnek, ugyanúgy, mint a gépjárműbeálló esetén itt a hivatali udvarban, hogyha lehet, akkor pályázati forrást találjunk rá, és úgy menjünk neki minél kisebb önerőnek a felhasználásával. Az Epreskert konyhával kapcsolatosan, vagy a rendezvényházzal kapcsolatosan, ugye itt az átülésen fogunk majd tárgyalni nem sokára itt az üzemeltetésről, illetőleg ugyanúgy majd azt javaslom a képviselőtestületnek, hogy oda szükségünk volna nekünk egy tárolóhelyre, tárolókapacitással rendelkező helyre. Jeleztem a tervező úrnak, hogy azt nézzem már meg, hogy hány négyzetméter az, amit úgy tudunk oda helyezni, oda telepíteni, hogy esztetikában odaillő, szép, igazából nekünk oda nem kell se villany, semmi. Ott azon a lényeg, hogy tárolni tudjunk. Már villany az igen, de egyéb dolog nem kell, tehát vízcsatorna nem kell, csak hogy tárolni tudjunk, és hogyha lehet, akkor annak a helyét jelöljük ki, kerüljön majd ide a képviselőtestület elé, és hogyha megvan a pályázati forrás rá, akkor ezt valósítsuk meg. Ugyanúgy, mint ahogyan a hűtőkamrával kapcsolatosan szeretném csak jelezni a képviselőtestületnek, hogy ugye, amit beadtunk tavaly hűtőkamrás pályázatot, azt most újra be kell adni tekintettel arra, hogy itt az ASP rendszerbe magától letöltődött a dokumentum, és a hiánypótlás későn tudott megvalósulni, de ettől függetlenül benyújtjuk újra a pályázatot
pályázatot, most van neki pályázati határideje 10-e, hogy benyújtásra kerüljön, ezt a kolléganő készíti elő, és ezt be fogjuk nyújtani. Azért nem kerül ide a képviselőtestület elé, mert amit tavaly hozott a képviselőtestület döntést, azt ugyanúgy fönn kellene csak tartani, tehát megerősítés volna szükséges, de én nem gondolom azt, hogy itt bármelyik képviselőtestület azt mondaná, hogy ne nyújtsuk be ezt a hűtőkomlás pályázatot, mert azt gondolom, hogy ennek a konyhának lételeme, hogy normális hűtő és normális fagyasztó résszel legyen ellátva ez a konyha, ez azt gondolom a közös cél. De javítsatok ki, hogyha rosszul gondolom. Jó, oké. A alpolgármester úrnak adnám itt mellettem a szót az internettel kapcsolatosan, hogyha lehet, akkor egy pár gondolatba ültünk le, tájékoztattuk a lakosságot, tájékoztassuk a lakosságot, hogy akkor hogyan vagyunk, és hogy akkor most jelen pillanatban mi az, amit látunk. Az a jó hírem van, hogy az egész települést érintő hálózatfejlesztéssel kapcsolatban tárgyaltunk az elmúlt hetekben. Már a tervezés folyamatában van a dolog. Van még egy pár technikai jellegű kérdés, amivel kapcsolatban majd még ugye egyeztetni kell a kivitelezőkkel, de ennek a pályázatnak tulajdonképpen a megvalósulása folyamatban van, és ez is az optikai szálas internet lesz, ami lassan most már elérhetővé válik a délnyugat lakóparkban, viszont ez a megoldás az egész települést érinti majd, és folyamatosan, ahogy alakulnak a dolgok, majd tájékoztatjuk a lakosságot, de az a jó hír, hogy már a tervezés fázisában vagyunk ebben a kérdésben. Köszönöm szépen. Annyi még szerintem egy nagyon fontos... Ahol van lehetőség, ott ahol már kiépült, például a település elején még a régen kiépített inviteles föld alatti, és ott abszolút működőképes lesz a dolog, de nyilván lesznek olyan helyszínek, ahol csak a légvezetékkel tudják majd ezt megoldani, de ahol csak tudják, ott mindenhol föld alatt fogják vinni a kábeleket. Igen. Ami még szerintem egy nagyon fontos dolog, az az, hogy igyekeztünk annak érdekében is lobbizni, hogyha lehet, akkor a kiskertes övezet is tudjon belekerülni. Tekintettel arra, hogy ugye egyre többen költöznek ki a kiskertekbe, és onnantól kezdve én azt gondolom, hogy ez egy fontos dolog. Sőt, ugye a délnyugat lakópark mellett a Major lakópark is terítéken van, úgyhogy bizonyos létszám van, meghatározó, hogy ennyi az, amit egy adott településre fognak majd fordítani. Ezt az alapján határozták meg, hogy mennyi a településen az ingatlanállomány, mennyi azon belül a megfelelő sebességgel elért ingatlanoknak a száma, ezt levették belőle, és akkor az alapján határozták meg ezt a részét. Alapesetben nálunk a két lakópark az valamiért nem szerepelt benne a vállalásában a cégnek, úgyhogy itt a két alpolgármester úrral erőteljesen haladtunk abba az irányba, hogy mindenféleképpen kerüljön bele, hiszen erre várunk már nagyon régóta. Ugye itt az önkormányzat annak idején mind a két lakóparknál elkészítette a kábel TV fogadására alkalmas, vagy optikai kábel fogadására alkalmas rendszert a földben, tehát elméletileg nekünk az ott rendelkezésre áll, nem kell nekik egy újat kiépíteni, és bízunk benne, hogy ez közmegelégedésre minden olyan helyet el fogunk tudni majd érni, ami a településen eddig esetlegesen vagy elérhetetlen volt, vagy problémás volt, mint olyan. Úgyhogy ez én azt gondolom, ez egy nagyon fontos dolog. Bármi kérdés van, vagy esetlegesen javaslat, akkor kérem majd a testületi tagokat, hogy akkor majd jelezzék, mert ugye itt azért az egyeztetések ezek hétről hétre, vagy két hétre zajlanak. A kivitelezés, én nagyon bízom benne, hogy elméletileg jövő év december 31-ig kell, hogy megvalósuljon, de nagyon remélem, hogy ez már sokkal hamarabb meg fog tudni a mi településünkön történni, mert nálunk egy csomó minden elő van készítve. Így. Nekem is van egy pont. Mondd. Van egy ilyen jelképesnek mondható esemény, ugye a több helyi lakó jelezte, hogy látták, hogy a település két
végén lekerültek a német nyelvű helységnévtáblák. Én hozzám futottak be a kérdések, hogy ez miért van, aztán polgármester úr megválaszolta. Tulajdonképpen hozzá is érkeztek olyan vélemények, hogy méltatlan ennek a német nyelvű helységtáblának a fordítása, tehát az úgy, ahogy ki volt írva, az nem méltó tulajdonképpen, és minél hamarabb le kellene venni ezeket a táblákat és javítani a hibát. Én magam nem vagyok ugye német származású vagy sváb származású ember, de én most egy német ajkúval és egy helytörténésszel fölvettem a kapcsolatot a településen, és kértem őket, hogy adjanak egy szakvéleményt nekünk arra vonatkozólag, hogy mi a helyes megnevezése a településnek. Egyébként nem akarok senkit föltartani, de ez egy 3 mondatban, mert nagyon érdekes. Készült egyébként az 1980-as évek elején egy komplett német nyelvű tanulmány Újszent-Ivánról és az újszent-iváni svábokról. Egyébként egy ide született sváb illető írta ezt a könyvet, akit ugye kitelepítettek, és ő már Németországban írta meg ezt a könyvet, és az az érdekes, egyébként egymás között a helyiek soha nem nevezték német nyelven a település, mindenki Újszent Ivánnak hívta. Viszont, hogyha Németországban kellett valakinek elmondani, akkor viszont használtak egy formát, amit itt úgy írtak nekem, hogy a történelmi dokumentumok és a helyi német ajkú lakosság a falu elnevezését a következőképpen használta, ha másnak beszéltek, és ez a Neu, tehát Neu Sankt Johann, mert ugyanis az Iván nem létezik a német nyelven, és a helyes, az egyetlen, így írtak, az egyetlen helyes német nyelvű név a településre, ez a Neu Sankt Johann. Tehát ezt kell nekünk kiírni, és én javaslom, hogy akkor tegyük meg ezt, hiszen ha már egyszer kim volt, még ha nem is jól, de akkor mindenről próbáljuk megpótolni ezt a mulasztást. Úgyhogy ez 2 egymástól különálló, vagy külön lévő személy, és ezt erősítette meg, és egyébként ebben a könyvben is így hivatkoznak rá, aki annak idején ide született. Tehát ez a Neuer, Heigliger, Iván, tehát egyszerűen itt erőt tudnék, mert körülbelül ennyit írtak azzal kapcsolatban, hogy ez miért nagyon szégyen teljes, hogy ez így alakult. Fogalmaztak, hogy már bántó. Hogy már bántó, igen, hogy bántó volt azoknak, akiknek kötődésük van ez a dologhoz, és akkor itt még csak egy fél mondatot szeretnék mondani ezzel kapcsolatban, mert ugyanis lettünk szólítva, hogy miért nem közöltük ezt a lakossággal. Én megmondom őszintén, hogy lekerülnek a táblák. Mert akkor megint az történt volna, hogy akkor le kellett volna írnunk azt, hogy most mennyire rosszul végezték annak idején a munkájukat az előző település vezetés, amikor meg a gondolat szép volt, a szándék jó volt, de sikerült nekik egy ilyen a svábokra nézve egyébként bántó helységnév fordítást kieszközölni, és nem akartuk azt, inkább csöndben levettük, megpróbáltuk volna így a szakértők véleménye alapján a helyes kiírást megtenni, tehát ennek semmilyen hátsó szándéka nem volt, nem akartunk eltitkolni semmit, egész egyszerűen nem szerettük volna korbácsolni a hangulatot, úgy, ahogy az előbb is polgármester mondta, hogy nem kell mindig elmondanunk azt, hogy itt milyen dolgok történtek. Most pont a kérdések miatt, meg a különböző internetes oldalakon felmerült kérdések miatt gondoltam akkor, hogyha itt a képviselőtestületi ülésen, akkor beszámolunk erről a döntésről tulajdonképpen, és amint lehet, akkor pótolni fogjuk a táblát. Immár a helyes és a sváboknak méltó helységnévtáblával. Nagyon szépen köszönöm szépen. Egyébekben Jedző úrnak adnám a alapítványt, közalapítványt. Tisztelt képviselőtestület! A Szegedi Törvényszéktől kaptunk egy törvényességi felhívást. Az Újszent Iván Általános Iskola óvoda és bölcsőde gyermekeiért közalapítvány esetében. A kuratórium elnökét és az önkormányzatot is értesítették a felügyeleti eljárás kezdeményezéséről.
Konzultáltunk polgármester úrral, és akként javaslatot kívánunk előterjeszteni, hogy a képviselőtestület ezt az alapítványt szüntesse meg, tekintettel arra, hogy célját megvalósította, és új cél kijelölésében a testület nem kíván dönteni. A lényeg tulajdonképpen ez. A másik, hogy a kezdeményezett eljárás során az alapítvány, közalapítvány vagyonát is föltárjuk, tehát akkor biztos képük lesz, hogy van pénzmaradvány, vagy egyéb a bankszámla kimutatások területén. Köszönöm szépen. Köszönöm. Van-e kérdés, észrevétel? Akkor egyetért vele, hogy akkor most szüntessük meg ezt a alapítványt, közalapítványt, akkor azt kérem szépen készfeltartásra jelezze. Köszönöm szépen. Jó. Egyhangú képviselőtestületnek a döntése. És akkor maradt még a Márta is szeretett szólni. Azt én át szeretném majd nézni. Azért nem akartam most mondani. Jó, de nagyon szépen köszönöm egyébként, hogy akkor ez így jelző lett. Jó. Van-e az egyebekben még valami, vagy utána bezárnám az ülést, és akkor 5 perc szünet, és akkor zárt ülés? Ide mész haza szőrökre, nem? Ide mész haza. Akkor beleférek. Tudom, azért kérdeztem. Jó. Oké. Még csak annyi esetlegesen egy kis tájékoztatóst adnátok-e, hogy elindult az új együttműködés, mint olyan, a országosi képviselővel, hogy akkor körülbelül akkor hogy vagyunk és mint vagyunk, jó? Múlt hét pénteken meghívást kaptunk az első egyeztetésre a település új országgyűlési képviselőjével, Gajda Attillával. Ezen a megbeszélésen, egyeztetésen, bemutatkozáson tulajdonképpen bemutatta a csapatát is, a helyi csapatát, aki segíti a munkáját, és akikhez szintén lehet fordulni, ha közös egyeztetésre, vagy bármilyen segítségre szüksége lenne a településnek. Azt gondolom, hogy egy konstruktív megbeszélés volt, vannak tervek, már a képviselő úr és a tím és a csapatának a fejében. Ezek a tervek egészen a legnagyobb álmokig nyúlnak. Nagyon sokat beszéltünk a harmadik hídról, és annak a kivitelezéséről, ami tényleg olyan, hogy első körben az ember, nem tudom, 80 éve bombázták le valahogy a hidat, és azóta beszélünk erről. Én nagyon sok sikert kívántam hozzá, hogy ezen sikerüljenek át evickélni, de egyébként kisebb dolgokról is volt szó, pályázatokról, még nagyon sok minden van kialakulóban, nagyon sok minden, ugye a minisztériumi struktúra is változott, ezáltal még sok mindenről nem tudtunk konkrétumokról beszélni, de vannak tervek, vannak célok. Ezekről kaptunk egy kis ízelítőt. Azt gondolom, hogy én nagyon bízom abban, hogy továbbra is egy jó együttműködéssel tud majd fejlődni nem csak a településünk, hanem a Tisza-Marosszög és Szeged 2. számú választókörzete is. Úgyhogy az első ismerkedés megvolt, és bízunk abban, hogy a továbbiak következnek. Köszönöm szépen. Projektötletekkel, tervekkel, települési fejlesztésekkel, kis mikrotérségi fejlesztésekkel, azt gondolom, mi települési önkormányzatunk fog majd élni. Úgyhogy látjuk azt, hogy van hova fejlődnünk, és azt is tudjuk, hogy mit szeretnénk. Úgyhogy a képviselőtestület majd a nyári szünetben valószínűleg fog majd ülésezni, tekintettel arra, hogy azért, amiket én említettem, akár a kerékpáros pihenővel kapcsolatosan, de van nekünk akár óvodai parkolónk és egyéb útunk is, amit szeretnénk majd megújítani. Itt majd dolgozunk előre, és jelezzük majd a új országosi képviselő úr felé, hogy akkor Újszent Ivánnak mi is az, amiben tudna segíteni. Azt gondolom, hogy az egyik kardinális kérdés, ami nem csak több is van, ami nem csak a mi településünket érinti, az egyik az a Szőreg-Szent Iván közötti kerékpárútnak a közvilágítással való ellátása. A másik a Tisza-sziget Újszent Iván közötti 2 település névtábla közötti útnak a helyreállítása, mert az valami kritikán alul az út, és ugye, hogyha esetlegesen tudunk majd gondolkodni abba, hogy nem csak a Temesvári vasútat szeretnénk majd újraéleszteni, hanem esetlegesen a települési elkerülő utat, akkor annak meg különösen fogunk majd örülni. Mindemellett én azt gondolom, hogy ennek a térségnek már nagyon-nagyon régóta kijár a harmadik híd,
olyan helyekre kerültek hidak, ahol biztos, hogy nagyon-nagyon fontos volt, és én örülök neki, hogy oda került, de nem kisebbítve azt, hogy itt a Szegeden már nagyon-nagyon régóta kellene. Főleg, ha elkezdik a belvárosi felújítást. Na hát az a jövő szeptemberben az borzasztó lesz. Hát az körülbelül. Valami kompot kellene oda. De volt egyszer terv, hogy innen a Tisza-szigeti határátkelőtől egészen Deszket elkerülő út, és a Maroson egy híd, mert akkor ugye Maros-Telénél föl lehetne menni, tehát én láttam, hogy voltak ilyen tervek, de hát azt gondolom az is a fiókba készült. Mi biztos, hogy ötletelni fogunk, és kész elképzelésekkel fogunk majd akkor élni annak érdekében, hogy a település hogyan fog tudni majd. Ez a két település közötti út az országos főút, nem? Így van. De hát azt meg nem is helyi forrásból. Nem, az országos közút, azt leginkább majd a magyar közútnál lehet lobbizni. Igen. Nagyon szépen köszönöm, akkor az ülést bezárom, 5 perc szünet, és akkor az átüléssel folytatjuk. Jó, köszönöm szépen.